Oké, talán így jó lesz. Nézzük meg milyen lett a kép. Srácok? Aha. Az ott mi? Megjöttek a drogos timik boszorkány. Oké, ez fura volt. Csak a szél szerintem. Reméljük. Ki? Na élet! Mint a be lenne akadva a lábam! Mi volt? Mi ez? Mi volt? Mi volt ez a hang? Valami fogta és elragad. Álmos? Álmos? Ott van! Ott van! Álmos! Hé! Álmos! Molly? Srácok! Mi a Itt azt mondták, egy 10 perc körülbelül az egész, és eltűnt mind a kettő, nem... Sehol nem... Molly? Molly?